A magyar egyetemek valahogy nem vonzottak. Úgy döntöttem, külföldön próbálkozom, így Hollandia lett az úti cél, pár haverral együtt. Hollandia viszont kicsit más volt, mint hogy elképzeltem. Élveztem kint lenni, de az egyetem nem igazán kötött le. Aztán 2,5 hétig beteg voltam, és közben elgondolkodtam, maradjak, vagy jöjjek haza? Nagyon motiválatlan voltam, nem tudtam merre tovább. Dilemmáztam, kinti haverok, a külföldi élet, vagy hazajönni a barátnőmhöz, az itthoni barátaimhoz, az ismerős közegbe. Végül a hazatérés nyert. Itthon új lendületet kaptam. Miután még Hollandiában megfogott a videóvágás világa, amint hazajöttem, jelentkeztem egy vágókurzusra, és rájöttem, mennyi energiát igényel, ha tényleg ki akarok tanulni ezt a szakmát. Próbálom képezni magam, valamikor nehéz, valamikor jól megy. Sokszor majdnem elveszítem a motivációm, főleg, hogy ideig nem csinálom. De amikor elveszem magam, hogy újra nekiálljak, nagyon élvezem. Nem vagyok túl határozott, a kudarctól való félelem sokszor megingat. Gyakran eltervezem, hogy na, majd most oda teszem magam, de sokszor pont csak ideig is jutok. Mintha csak billegnék a lehetőségek között, remélve, hogy majd jön valami, ami kiránt ebből az állapotból. Most viszont úgy érzem, hogy a vágás, az utómunka és a filmes világ lehet az én utam. Eddig ez állt hozzám a legközelebb. Tudom, hogy nem léptethetek örökké csak balra vagy jobbra, előre is kell haladnom. Szóval most belevágok, aztán majd kiderül, hogy jó döntés hoztam-e.